Én 6-as koromban már tanár szerettem volna lenni. Volt is magántanítványom már 6-ba. Heti 40 forintot kaptam, minden áldott nap foglalkoztam egy osztálytársammal, és nem is bukták meg matekból. És hát én már akkor elhatároztam, hogy matek biztos lesz az egyik, és majd meglátjuk, hogy mi lesz a másik, és akkor aztán fizika lett. Az érdeklődőknek, meg még a kevésbé érdeklődőknek is sokat számít, hogyha tényleg látja, hogy ott történik előtte az a dolog, amiről tényleg az egyenlet szól, meg amiről a tanár mesélt, illetve hát akkor gyakorlaton meg ő maga csinálhatja. Mert ugye 3-as elvet vallottunk, hogy pótolni kellett a középiskolás ismereteket, mert hát azért nem a színötösök jöttek ide. Aztán akkor adtuk ugye az új főiskolai anyagot, és rögtön már mondtuk, hogy ezt az adott anyagrészt majd az általános iskolába, mert oda képeztünk ugye mi tanárokat, hogy fogjátok tudni bemutatni, milyen eszközzel vagy milyen módszerrel lehet a gyerekeknek az érdeklődését megragadni. Engem nagyon érdekel, nagyon szeretem, rengeteget dolgozok érte, hogy az ismereteket megszerezzem, és azt hiszem, hogy ezt valahol érezni lehet. Először meg kell szerettetni a szemét, és hogyha a szemét megszereti a gyerek, akkor azon keresztül aztán már tudja az ember a fizikát is megszeretetni. És itt például az első publikációkat szoktam keresni, vagy akár még nagyon sokszor meg tudom találni magát a kéziratot. A kollégáktól is rengeteget tanul. Egy részterületre valaki belássa magát, akkor ő mond olyan érdekeset, amiből én egy-két dolgot fogok tudni mutatni az én diákjaimnak. És ez hatással van rájuk, és hát írom a cikkeket, jelenik meg a természetvilágába, fizikai szemlébe, magyar tudományba, és hát a kollégák mondják, hogy jaj, de jó, most pont ezt tanítom, és akkor milyen jó, ezt jól tudom használni, mert hát ezt még sehol nem olvastam eddig. Hát persze, hogy nem, mert hát az el kell menni az adott színhelyre, és ott búvárkodni a könyvtárba.